Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Nyala Jászmink rész vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Megsínlették az időjárást, már most nagyfokú gabona kiesésre számíthatunk. Duális partnerek ellenőrzése, több mint 200 helyet vizsgálnak a szakemberek. Fejlesztések Kurdon, 1,3 millió forintból újult meg az általános iskola. Botlató kövek Bonyhádon az elhurcolt zsidóságra emlékeztek. -25%-os veszteségre lehet számítani az idei búzatermésben, mondta vendég Edit, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei elnöke. A hideg és száraz időjárás nem kedvezett egyik kalászos vagy takarmány növénynek sem, sőt a hűvös tavasz miatt a gazdák csak később mertek nekiállni a vetésnek, ami szintén nem marad majd következmények nélkül. Idén egy kicsit megkésve tudtak elkezdeni foglalkozni a tavaszi munkákkal a gazdálkodók, jóval később vetettek el, mint a korábbi években. Az egyik oka ennek a nagyon száraz tél, a másik pedig a hűvös tavasz. Vendég Edit, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei elnöke elmondta, a növények életében nagyon fontos lenne a kiegyenlített hőmérséklet, de még most sem éri el a talaj klímája a megfelelő 10-12 Celsius fokot. Nagyon el vagyunk maradva a vetésekkel, hogyha összehasonlítjuk a tavalyi évvel, akkor a napraforgó vetés szempontjából tavaly ilyenkor már körülbelül a 75%-a a talajban volt a vetőmagnak, most az 50% körül járunk, kukorica vonatkozásában pedig már a fele el kellene, hogy legyen vetve, és ilyen 30-35%-os vetési készültséggel állunk jelenleg. A száraz időjárás miatt a kalászosok és a repce fejtrágyázásával sem érték el a kívánt hatást, hiszen nem volt mi bemossa a növénybe a megfelelő tápanyagot. Sajnos azt látjuk a búzatábláinkon, hogy a bokrosodás az elmarad az elvárthoz képest, bár az áprilisi csapadék hatására azért felüdültek a kalászos gabona tábláink. Szép termést nem igazán ígér az idei év, én úgy gondolom, hogy egy olyan 25%-os termés kiesés ez a hideg és csapadékszegény időjárás hatására el kell, hogy szenvedjünk. De a szárazság legnagyobb vesztese az őszi káposzta repce. Alacsonyra és kevés elágazással nőttek, így a szakértő szerint közepes mennyiségű és minőségű termésre lehet számítani. 3325 új koronavírus megbetegedést igazoltak a hétvége során idehaza. Ezzel a járvány kezdete óta összesen 1.894.278 főre nőtt a beazonosított fertőzöttek száma. Elhunyt 53, többségében idős, krónikus beteg, így az áldozatok száma 46.101 főre emelkedett. Tolna megyében 62 fertőzöttet regisztráltak az elmúlt három napban, ezzel a járvány kezdete óta 39.987-re nőtt a megbetegedések száma az országnak ezen a részén. 220 duális partner ellenőrzését kezdte meg a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara. A szakképző rendszerben résztvevő telephelyek és munkahelyek vizsgálatának célja az, hogy a szakemberek megnézzék, hogy a szóban forgó képzőhely alkalmas-e az adott szakma gyakorlati oktatására. Az ellenőrzéseket évközben is folyamatosan végzik a kamara munkatársai, és figyelik nem csak a személyi és tárgyi feltételek meglétét, hanem az egyenlő bánásmódot és az esélyi egyenlőség fenntartását is. A Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara megkezdte a gyakorlati képzések helyszínéül szolgáló duális partnerek ellenőrzését. A felülvizsgálat célja az, hogy a szakemberek megbizonyosodjanak arról, hogy az adott telephely, munkahely alkalmas-e a szóban forgó szakképesítés gyakorlati oktatására. 2021-ben 214 darab ilyen jellegű ellenőrzést végeztek a kamara munkatársai. Ez a 214 darab ellenőrzés egyébként nem volt elegendő, 50 új, vagy hát plusz 50 kvótát kellett még kérjünk, annak érdekében, hogy a jelentkező új képzőket is meg tudjuk látogatni, szemlézni tudjuk, és nyilvántartásba tudjuk őket venni.
Az idei évben mintegy 220 ellenőrzést hajtanak végre a szakértők, és eddig 60 képzőhelyet látogattak meg a kamara munkatársai. Az ellenőrzések során a törvény által előírt kötelezettségek betartását, illetve a személyi és tárgyi feltételek meglétét vizsgálják. Gyakorlati oktató személyének alkalmasságának vizsgálata, ugye a gyakorlati év, iskolai végzettség, ilyesmire kell gondolni, illetve hát nyilván a szakmaspecifikus tárgyi feltételeknek az ellenőrzése. Évközben köztes ellenőrzések címén a szakemberek folyamatosan felügyelik a duális képzőhelyek szakszerű működését, figyelik, hogy az adott munkahely betartja a képzésre vonatkozó rendeleteket. A helyszíni ellenőrzés az előbbieken túl kiterjed még az egyenlő bánásmód és esélyegyenlőség fenntartására is. A felülvizsgálatokat mindig a gyakorlati képzés helyszíne szerinti illetékes területi kamara folytatja le. 1169 határsértővel szemben intézkedtek a rendőrök és katonák péntektől vasárnapig, közölte az Országos Rendőr Főkapitányság hétfőn. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 446, szombaton 376, vasárnap 304 jogellenesen az ország területén tartózkodó külföldi tartóztattak fel és kísértek át az ideiglenes biztonsági határzáron. Emellett a horvát-román-ukrán határnál és az ország belsejében 43 határsértőt fogtak el, akikkel szemben idegen rendészeti eljárás indult. Az elmúlt héten az ország területén ebben az évben az eddigi legtöbb, 2690 határsértőt tartóztattak föl és kísértek vissza. Embercsempészés miatt 23 gyanúsított ellen indult eljárás, derült ki a rendőrségi összesítőből. Gyakorlat miatt megnövekedett katonai járműforgalomra kell készülni az ország közútjain a következő hetekben, jelentette be a Honvédelmi Minisztérium vasárnap. Közleményük szerint idén április 25-e és május 13-a között rendezik meg Magyarországon a Black Swan nemzetközi különleges műveleti gyakorlatot. A Magyar Honvédség arra kéri a lakosságot, hogy a közlekedési szabályok betartásával és kellő óvatossággal közelítsék meg a katonai menetoszlopokat. A menetoszlopok elején és végén figyelmeztető jelzést használó járművek közlekednek majd. A Magyar Honvédség a vonatkozó jogszabályokat betartva törekszik arra, hogy a lehető legkisebb mértékben zavarja az állampolgárok nyugalmát, fogalmazott közleményében a Honvédelmi Minisztérium. Kurt község ismét élt a várépítő pályázat nyújtotta lehetőséggel, ugyanis utóbbinak köszönhetően már elkészült a település óvodájának tetőszerkezet cseréje. Ezúttal pedig a helyi általános iskola egyik épülete kapott új tetőt. Új tetőszerkezetet kapott a helyi általános iskola épülete Kurdon. Az előző évek topos pályázatainak köszönhetően egy energetikai korszerűsítésen már átesett az intézmény. Akkor kicserélték a nyílászárókat és leszigetelték az ingatlant. Most a nehéz helyzetben lévő gyermekintézmények számára kiírt várépítő pályázatnak köszönhetően tudták megvalósítani a felújítást. Ez egy betoncserépgyártó, annyit el lehet árulni, és a tetőfedésnek, az alapcserepének szinte teljes részét 1 millió 300 ezer forint értékben ajánlották fel. A másik nagyon nagy dolog, hogy a mögöttünk dolgozó emberek az ország minden pontjáról, Békés Csabától Nyíregyházáig vagy Győrig bezárólag jöttek ide. Az 1988-ban alapított szervezet, az épület szigetelők, tetőfedők, bádogosok és ácsok magyarországi szövetsége már legalább 10 éve vállal szerepet a várépítő pályázatban, és felajánlja a szakembereinek segítséget társadalmi munka keretében. Hát az elmúlt 5 évet tekintve egyre inkább összekovácsolódik ez a csapat. Tehát Nyíregyházától Pécsig mindenhonnan érkeznek emberek, akár a Dunakanyarban, akár ugye most éppen Kurdon van a projekt, tehát mindenki a Szélrózsa négy irányából érkezik, szeretnek így együtt társadalmi munkában dolgozni, és ez csapatépítése is nagyon jó. Kurd község önkormányzata a következő fontos feladatként az orvosi intézmények felújítását tűzte ki. A talált madár fiókák többsége nem árva, nem szorulnak megmentésre, számukra az a legnagyobb segítség, ha a fiókát óvatosan megfogva a legközelebbi sűrű aljnövényzetbe, bokor alá tesszük le, hívja fel a figyelmet hétfői közleményében a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület.
Hamarosan kezdődik a madárfiókák tömeges fészek elhagyási szezonja, ilyenkor találkozni lehet magányosnak tűnő fiatal madarakkal a településeken is, közölte az MME. A kis és közepes testű madárfajokra általánosan jellemző, hogy fiókáik a teljes röpképesség elérése előtt elhagyják a fészket, és a környék sűrű aljnövényzetében bujkálva hívják magukhoz etető szüleiket. Ilyenkor többnyire tollas, nem menekülő, magányosnak tűnő, földön ücsörgő, gyakran hangosan csipogó fiókákkal lehet találkozni az utcán. A látszat ellenére azonban ezek a fiatalok nem árvák, a táplálékot kereső szüleik valahol a közelben vannak, ezért szükségtelen, sőt a madarak számára kifejezetten káros, ha hazavisszük őket. Az MME arra is felhívja a figyelmet, hogy még a hazai madárfajok rossz szaglása miatt a fiókák érintése nem okoz problémát, addig a vadonban talált emlősök kölykeit éppen jó szaglású szüleik miatt nem szabad megérinteni. Megkezdte az idei országos szúnyoggyérítési program végrehajtását az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság. Idén befejeződik az a 3 éves program, amelynek keretében a csípőszúnyogok legfontosabb élőhelyeit térképezik fel. A katasztrófavédelem által megrendelt felmérés azokra a régiókra, folyókmenti térségekre és a nagyobb tavak környezetére terjed ki, ahol rendszeresen jelentős szúnyogártalom alakul ki. A katasztrófa védelemnek és a kivitelezést végzőknek is az a célja, hogy a gyérítési technikák között növeljék a környezetbarát biológiai módszer részarányát. A feltérképezésnek, vagyis a tenyészőhelyek ismeretének köszönhetően ugyanis pontosan és hatékonyan alkalmazható az az eljárás, amellyel természetes úton csökkenthető a szúnyog lárvák száma. A Bonyhádon élő zsidóság közel 15%-át hurcolták el, és többségük koncentrációs táborban végezte. Ez a trauma máig jelen van a város életében, és soha nem fogja kiheverni. Hangzott el a holokauszt magyarországi áldozatainak emléknapja alkalmából tartott programon. Az eseményen 9 darab botlató követ és egy-egy emlékplakettet helyeztek el. 1222 olyan polgára volt Bonyhádnak, akik zsidó származásuk miatt koncentrációs táborban végezték életüket. Rájuk emlékeztetnek mostantól a botlatókövek, melyek egykori lakóházuk előtt jelzik hajdan volt tulajdonosuk és ezzel együtt népük egykori tragédiáját. A megemlékezésen Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője arról beszélt, bár lehetett látni a történelmi folyamatok hova vezetnek majd, de az emberek mégis bíztak a javulásban, még az utolsó percekben is. Ha mi is hasonló példákat saját életünkből keresünk, akkor nekünk is azért egy csomó mindenne, főleg most, hogy háború dúl mellettünk, elgondolkozhatnánk mi is azon, hogy akkor mi is most meneküljünk el, mert a folyamatok nem jó. De nyilván kitartunk, meg abban bízunk, hogy béke lesz, és ennél sokkal jobb világ jön. Szabó Tibor, Bonyhád alpolgármestere arról beszélt, a város soha nem heverte ki azt a traumát, melyet polgárai elvesztésével elszenvedett. Minden ilyen megemlékezés egy figyelemfelkeltés is egyben, tette hozzá, nem lehet újra teremteni azokat az értékeket, melyeket ezek az emberek képviseltek. Talán a botlatókövek, amit itt láthatunk mellettünk, talán fognak valamit jelezni, de én egy picit ennél borulátóbb vagyok. Én egy picit azt látom, hogy a társadalom az egy kicsit fásult ebben az ügyben. De meg kell próbálni, természetesen föl kell hívni a figyelmet mindenképpen. A kövek és az ünneplők a helyi élet menetét jelképezik, mondta Kirchner Péter, a Magyar Zsidó Kulturális Egyesület elnöke. Magyarországon eddig 500 ilyen követ helyeztek el 50 településen. Több tízezer embert tesz tanúbizonyságot az antiszemitizmus, a kirekesztés, mert a holokauszt áldottak emlékére. És az a néhány tucat vagy száz ember, aki most itt Bonyhádon végigjárja azt az 5 helyszínt, ahol a követ, ők is tulajdonképpen a helyi életmenetét jelképezik, és másutt is ezt tapasztaljuk, hogy a közösségnek valami fölnyitja a szemét, hogyha csak egy vagy néhány követ rakunk le, és ez nagyon fontos üzenet a jövőnek, azt gondolom. A Neológ zsinagógában, majd a házak előtt elmondott beszédükben a felszólalók az emlékezés fontosságát hangsúlyozták. Regionális híreink következnek. Ipari parkot alakítanak ki Siklóson, 8 hektáros területen várják a cégeket.
Környezetvédelem és tánc futókampányt indított a Pécsi Egyetem. Régészeti kincsek Kaposvár határában nemzetközileg is fontos leleteket tártak fel. Nyolc hektáron alakítanak ki ipari parkot Siklóson. A Baranyai Város gazdaságfejlesztési csomagjában ugyanis szerepel egy 700 millió forintos projekt. Ebben az iparterület infrastruktúrális fejlesztése, a későbbiekben pedig egy 1000 négyzetméteres csarnok építése szerepel. A pályázatot a TOP Plus konstrukcióban nyújtotta be az önkormányzat. Ezen a területen bővíteni a Siklósi önkormányzat iparterületét. Már jelenleg is működnek itt vállalkozások, de most a TOP Plus program keretein belül fejlesztetik az ipari parkot. Ezt jelentették be a Baranyai városban. Mint azt az eseményen a Baranya megyei önkormányzat elnöke elmondta, fontos cél a térség gazdasági fellendítése, amihez nagy mértékben hozzájárul majd ez a beruházás. Helyi kis és középvállalkozásoknak, baranyai szemében magyar helyi vállalkozásoknak biztosít bővülési lehetőséget, új munkahelyet jelent a helyeknek, és reményeink szerint helyben több adóbevételt is, amely mind-mind hozzájárul Baranya megye gazdasági megerősítéséhez. Már évek óta kilátásban van egy ilyen beruházás. Akkoriban még Nagy Csaba volt a megyei önkormányzat vezetője, most országgyűlési képviselőként nagy előrelépésnek tartja a fejlesztést, hiszen hosszú ideig tartott a tervezés. Ez most befejeződött, a város április elején benyújtotta az infrastruktúrális fejlesztésre azt a pályázatát, amivel szeretné az ipari parkot fejleszteni, és most már arról beszélünk, hogy keressük a forrásokat arra, hogy a közeljövőben el tudjuk kezdeni a csarnoképítést is itt Siklóson. Az iparterületen először az infrastruktúrát alakítják ki, bekötő utat építenek, közművesítenek a szakemberek, a későbbiekben pedig egy 1000 négyzetméteres csarnok építését is tervezi az önkormányzat. Önkormányzati tulajdonban bérleti konstrukcióval, ez egy szekcionálható, bérelhető csarnoképület lenne, ezzel is egyfajta indítóként vagy első épületként ebben az új iparterület részben szeretnék megmutatni azt, hogy igenis Siklóson van értelme befektetni, van értelme a meglévő vállalkozásokat fejleszteni, hála Isten. Úgy látjuk, hogy érdeklődés az van. A teljes beruházás egyébként 8 hektáron zajlik majd 700 millió forintból, amely a város gazdaságfejlesztési csomagjának része. Cél a helyi gazdaság fejlesztése, az újraiparosítás, melynek köszönhetően versenyképes maradhat Siklós, tette hozzá a polgármester. Futókampányt indított a Föld napján a Pécsi Egyetem. Az intézmény táncegyüttese kapcsolja össze a környezetvédelmet és a művészi mozgást a képeken megörökítve. Ezzel az akcióval kötik össze az április hónap két jeles napját. Táncos mozdulatok a fotókon, miközben a háttérben szeméttel szennyezett környezet. Két világnapot kapcsoltak össze a Pécsi Egyetemen ezzel a fotósorozattal. Ez egy környezetvédelmi akció, viszont remekül jön ki ez az április, ugyanis április 22 a Föld napja, ezért indítjuk el ma a fotóknak a posztolását. A PTL Tánc Együttes közösségi oldalain lesznek követhetők néhány hétig, hiszen sok fotó készült, jóval több, mint amennyit egyébként terveztünk, és hát közbe fog esni a Táncvilágnapja is, ami április 29-én, azaz pont egy hét múlva van. És ezért gondoltuk, hogy ez így egy remek akció lesz, így a kettőt összekötve. Egyik céljuk felhívni a figyelmet arra, hogy sokszor már észre sem vesszük, milyen pusztítás és szennyezés vesz minket körül. Ezért az egyetem táncosai felkerekedtek és fotókat készítettek. 30 helyszínen készültek fotók, ahol azt szeretnénk megmutatni, hogy bizony sokszor elég meghökkentő, negatív értelemben az a háttér, ami körülvesz minket, és néha még mi magunk is elfordítjuk inkább a fejünket, és akár csinálunk egy jó kis fotót, és észre sem vesszük, hogy körülöttünk mennyi szemét van. És ezért próbáltunk olyan helyszíneket találni, ahol akár egy gyönyörű kecses mozdulattal, viszont nem éppen szép háttérrel örökítjük meg ezeket a dolgokat. A kampány ezt bemutató részében ezért tűnnek fel a képeken látványos, szemedgyönyörködtető mozdulatok a gyakran meghökkentő valóságot ábrázoló háttér előtt. Így férhet meg egymás mellett a kecses spic cipőre emelkedés, az elhajított szeméttel, a menő szaltó a természetbe kidobott gumiabroncsokkal, a könnyed emelés a műanyagokkal teli vízben, vagy éppen a légies ugrás a smogban. A képeket a PTE Tánc Együttes közösségi oldalain találják meg az érdeklődők. A késő avarkortól a kora középkorig találtak ritka leleteket a régészek az épülő kaposvári üveggyár területén.
A kutatók a többi között egy vasműre és egy téglaégetőre bukkantak a föld alatt. Téglaégető kemencéket látunk, 3 darabot találtunk belőle, valószínűleg késő középkoriak, nagyon nagy méretű az egyik. Ez se kicsi igazából, amit itt látunk, de ott van egy másik, ami még ennél is sokkal nagyobb, elég mélyek is. A legnagyobb közülükön 11,5 méterszer 5 méteres, és majd 2 méter mély. Mutatja a középkori téglaégetőket Molnár István, az ásatás vezetője. Az épülőkaposvári üveggyár területén zajló régészeti feltárás során több ilyen központot is kibontottak a földből. A középkorban az volt általában szokás, hogyha valamit építettek, akkor gyorsan mellé az építés előtt ilyen téglaégető kemencéket építettek, hiszen az akkori útviszonyok mellett nagyon nehezen lehetett szállítani, sokkal egyszerűbb volt helyben megcsinálni, tehát arra gondolunk, hogy valami helyben valami épület kellett ahhoz, hogy ezt megcsinálják. Itt tudjuk, hogy itt a terület mellett volt egy templom, ezt a 70-es, 80-as években feltárták. Esetleg ehhez is készültet, de talán valószínűbb az, hogy a Szent Jakabi apátságnak a gótikus átépítéséhez kapcsolódhat. Egy biztos, hogy a maguk korában nem véletlenül kerültek be, hanem úgymond mesterséges úton, azaz gyakorlatilag ezekben a kútba vetett állatokról beszéltünk, és én úgy gondolom, hogy ez egyik legfőbb bizonyíték az avarkor végi pusztulásnak. A téglaégetőtől néhány 10 méterre is értékes dolgokat rejt a föld, például egy vaskuhót a 8-9. Századból. Olyan komplex egységek mutatkoznak, amelyek gyakorlatilag teljesen fel tudjuk fejteni a korabeli vasművesség teljes folyamatát, spektrumát. Tehát megvannak az előkészítő egységek, a kohók, a befejező objektumok, tehát gyakorlatilag ahogy ez az egész vasművesség itt valamikor a vaskohászat folyt, ezt teljes egészében rekonstruálni tudjuk. Ezekben a kemencékben előállították a vasat, a kovácsolást már a környék szakemberei végezték. Ez a jó állapotban megmaradt kiterjedt telep feltételezések szerint Európában is egyedülállónak számít. Újra rózsaszínben pompázik a kaposvári Temesvár utca. A japán cseresznyefák látványa minden évben sok látogatót vonz a környékre. A közel 40 éve ültetett fák virágzása a tavasz kezdetét is jelzi. Nagyon szeretünk kijönni ide a gyerekekkel, megnézni a Temesvár utcába a gyönyörű fákat. Tavasszal rengetegen megfordulnak a Temesvár utcában, hogy gyönyörködjenek a japán cseresznyefák látványában. A virágzást az ovisok is nagyon várták már. Már amikor ügyeznek, várjuk, hogy kibomoljon ez a gyönyörű virág, ilyenkor kicsit megnövekszik a forgalom itt az utcával, sokan jönnek itt biciklivel, gyalog autóval, és megállnak megcsodálni, fényképezkednek itt az óvoda előtt, meg így a végig az utcába. A rózsaszínben pompázó utca ilyenkor sok látogatót vonz, akik szívesen fotózkodnak a fákkal. Most jöttünk ide először, igazából rengeteg ismerősöm, meg anyukám is ajánlott, hogy mindenképpen nézzünk el erre felé, mert gyönyörű és nagyon szép képeket lehet itt csinálni. De nem csak az érdeklődőknek tetszik ez az üde látvány, hanem természetesen maguknak, az utcabelieknek is. Nagyon sokan szoktak itt fotózkodni, mi is minden évben. Igazából nagyon jó érzés. Tehát én szívesen lakok itt, nem rég, 13 éve lakunk csak itt, de tényleg jó érzés. A Temesvár utcában közel 40 éve ültették el ezt a japán cseresznyefasort. Végül mutatjuk újra röviden, hogy miről szólt a híradó. Megsínylették az időjárást, már most nagyfokú gabona kiesésre számíthatunk. Duális partnerek ellenőrzése, több mint 200 helyet vizsgálnak a szakemberek. Fejlesztések Kurdon, 1,3 millió forintból újult meg az általános iskola. Botlató kövek Bonyhádon az elhurcolt zsidóságra emlékeztek. Kedden is folytatódik a változóan felhős napos időjárás, elszórtan futó záporokkal, egy-egy zivatar sem kizárt, gyenge lesz a légmozgás, éjszaka is előfordulhat eső, illetve záporok, és több lesz a felhő. Friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!